Most be kell... Köszönjük szépen! De gyorsabban, befelé, várjon. És a mai mérkőzés is egy kezdőrúgással fog indulni. Mai kezdőrúgónk Homoki József, aki 6 évesen lett a piros-fehér szerelmese. 9-től 17 éves koráig a Diósgyőr színeiben focizott, és azóta is szurkol a Diósgyőrnek. 60. születésnapjára ajándékozták meg szeretett gyermekei és barátnője, kísérője Marci, a kisunokája, aki reméljük örökli majd a TVTK életérzést, a Jóisten éltesse még a következő 60 esztendőben is. Kezdődjön tehát a mérkőzés az OTP Bankliga 20. fordulójában.